Attila, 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 hey! Attila, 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 hey! Attila, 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 hey! Attila Zalai, stay in Fenerbahce. Akkor már játsszuk le. Játsszuk le! Nem sikerült egyszer se? Nekem nem, másnak igen. Nekem kétszer is. A szívem, már győztes nem leszel. Utolsó. Ne add fel, soha ne add fel, mindig mondom. Köszi. Feladod? Tehát. Mondjuk most már. Adjál. ...2021. januárjában jött a Fenerbahce megkeresése. Természetesen nagyon boldog voltam, és egyből izgatott is lettem, hiszen az embert egy ilyen neves, nagymúltú és nagy sikereket megélt klub szeretné leigazolni, akkor úgy gondolom, hogy az tényleg egy nagyon jó visszaigazolás és egy hatalmas pozitívum. Abszolút nyitott voltam a váltásra, és ugye szerettem volna már a játékomat egy magasabb szinten folytatni, úgyhogy januárban repültünk is ki már Isztambulba. Lej, Fenerbahce! Attila, Best! Attila Zalai videne, kaleci. Fenerbahce şampiyon! Attila, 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 hey! Attila, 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 hey! Fenerbahcénál ott nem nézők vannak, ott szurkoló van. Ott 50-60 ezer szurkoló van benne a stadionban, tehát ott mindenki, fiúk, lányok, fiatal, öreg, ott mindenki drukkol meg. Tehát az egy, nem tudom, kiráz a hideg még mindig, tehát ez egy nagyon jó érzés. Megérkezésemre tisztán emlékszem, mikor leszálltunk ugye a géppel, és jöttek a klubtól csapatmenedzser, illetve fordítók, és ugye egyből a reptéren már kaptam a sálat a nyakamba, és jöttek a különböző médiumok, egyből ott ugye interjút kellett adni a megérkezésemről, az érzéseimről. Az első napjaimban szerintem azonnal tudatosult bennem, hogy egy milyen fantasztikus klubba, egy milyen profi környezetbe és egy milyen családias egyesülethez érkeztem. Ez az, amiről mindig is álmodtam, hogy egy ilyen profi klubba, ilyen nagymúltú csapatban, ekkora szurkolóbázissal rendelkező egyesületnél játszhatok és küzdhetek a célokért, illetve hogy ilyen labdarúgókkal futballozhatok együtt. Most, hogy húsvétkor jöttem vissza tőlük repülőgépen, egy török férfi ült mellettem, és akkor kérdezte, hogy Fener szurkoló vagyok. Hát mondom, igen, mert mondom, ott játszik a fiam. És akkor mondja, hogy komolyan nem mondja, hát az ő fiának Attila a kedvence, ki van Attila képeivel plakátolva a szobája. És akkor így csak így néztem. Ez jó, nagyon jó érzés. Merhaba, merhaba. İyi akşamlar. Nasıl öndeyiz? You would like the photo all together? Foto. Tamam, sıkıntı yok. Orada. Yeah? Hoş geldin. Welcome. Can you take a photo all together? Of course. Ben gelsem. Néha nehéz, azért be kell vallani tényleg, mikor nyilván magánszférába vagyunk, ketten elmegyünk akár ebédelni, vacsorázni, és ott oda jönnek, az nem annyira komfortos, de egyébként szerintem ez egy hatalmas megtiszteltetés, hogy tényleg megismerik, és oda mennek, és ennyire rajonganak, mert hát végül is nem csak magukért fociznak, hanem a rajongókért is, hogy kimennek a stadionba, támogatják őket.
Szerintem ez teljesen természetes, hogy akkor ők viszont visszaadják ezzel, hogy ők képeket készítenek vele, vagy autogramot, vagy csak akár oda köszönnek, hát nagyon nagy élménynek élik meg. 2021 nyara, Puskás, Budapest, első meccs, mentek ki Portugália ellen egy teltház stadion, magyar szurkolók előtt, magyar válogatottként az EB-re. Szenzációs volt. Fantasztikus volt az egész hangulat, már az EB-re való felkészülés, hogy ott vagyunk együtt, edzőtáborozunk, és tényleg az az érzés, hogy mi tényleg egy Európa-bajnokságra készülünk, olyan játékosok ellen, akik világszínvonalon futballoznak, tehát a labdarúgás elitjébe tartoznak. Az a hangulat, amit a szurkolóink nem csak a stadionban, de tényleg a stadionon kívül az egész országban teremtettek, szerintem mindenki átérezte azt teljes szívvel tavaly nyáron, hogy milyen is magyarnak lenni. Játékosként ezt megélni leírhatatlan számomra. A legnagyobb kihívásként itt Törökországban először azt mondanám ugye a focival kapcsolatban, hogy azért ez ismét egy szintugrás volt a pályafutásomban, tehát hogy 3 naponta mérkőzést játszottunk a szezon nagy részében, rengeteget repültünk, ugye idegenbeli meccsekre, ez sokszor azt jelenti, hogy egy héten 4 napot én abszolút nem is vagyok itthon. Nem vagyok egy nagy társaságigénylő ember, de azért a családom, a barátaim tényleg hiányoznak. Nagyon nehéz, mondjuk mikor nem is tudunk úgy kimozdulni, Ati napokra elmegy, ez nagyon nehéz volt. Sajnos az elmúlt időszakban 2 sérülésen is átestem. Az első az egy ilyen belső tércalak húzódás volt, 10 nap alatt vissza tudtam jönni ebből a sérülésből és meccset játszani. A második sérülésem, amiből pedig most vagyok ugye visszatérőben, egy szerencsétlen esés során kiugrott a bal vállam. 8 orvossal konzultáltam, és a 8 orvosból csak az egyik javasolt operációt. Abban a döntésben értettünk egyet, hogy konzervatív terápiával fogjuk ezt a sérülést visszahozni. Ezeket nagyon rosszul éli meg. Ugye az utóbbi sérülés a válla volt. Ugye az egy keddi mérkőzésen volt, én kedd reggel hazarepültem Magyarországra, én azt a hetet otthon töltöttem volna, de kedd délután lett ez a sérülés, és én szerda reggel vissza is jöttem hozzá. Ilyenkor sajnos elég mélyen tud lenni lelkileg. Mi próbáljuk megnyugtatni, hogy minden rendben lesz, vissza tud jönni, most egy nehezebb időszak. Nagyon megvisel, ilyenkor óvatosabban kell velem bánni, jobban oda kell rám figyelni, mert nyilván ugye nagyon szomorú vagyok, nagyon csalódott vagyok, amikor nem lehetek a csapattal, nem lehetek a pályán, ugye nem vagyok egészséges. Nem egyszerű mentálisan, megmondom őszintén, de rengeteget fejlődtem ebben is. Tudom, hogy mit kell tennem a rehabilitációm érdekében, és ha kell, akkor egy nap 10 órát gyógytornázok, csak hogy újra a pályán állhassak. Biotech USA. The feeling of success. További inspirációkért kövess minket Facebookon és Instagramon, iratkozz fel YouTube csatornánkra és látogass meg a weboldalunkat.